is kéne legyen benne altukínál is. De az lehet, hogy... De a tavakban általában többféle van, csak ennyit sikerült megmenteni igazából, mert elég érdekes körülmények között volt ez az akvárium az elmúlt pár hónapban, hol itt, hol ott. És akkor ezeket az Ajtai tóból vetted ki ezeket az növényeket, vagy valonnan máshol? Ezek mind az Ajtai tóból. Az oldalán látszanak a kis tehát itt ezt a csigaroktól ezek a petély, még nem sikerült észrevennem, hogy kellnek egyáltalán, csak fogynak el, nem tudom, hogy mi eszik meg őket. Lehetséges, hogy a piócol a rudos. A petés. Ezekben szabad szemben is látható planktonok vannak. Elég sokféle, az igazság, hogy nem tudom, hogy hányféle van benne. Én amennyit láttam, én 4-et tudtam megkülönböztetni, de biztos, hogy van több is. Szerettem volna igazából élőben bemutatni, hogy mikroszkóp alá teszem a mintát és összekötve a projektorral, és akkor kivetítve jó lett volna, de sajnos nem jött össze. Azokból borkányból mikor? Elmondtam már. Hát el. Akkor ki akart vetíteni? Most volt nem kivetítve. És azok ott élnek most is? Igen. Tehát ez egy nem nagy kuncina, szeretném volna igazából, hogy rotatúrják fejlődjenek ki, csak kevés volt ez az idő, tehát még kéne legalább 3 nap. Ezek a borkicsellák, az őrvénykérgek elszaporodjanak be. Nagy porka. Nehéz megjegyezni ezeket a fura neveket. Igen. Olyan érdekesen hangzik ez mindnek. Na mondjuk csak. Azt hittem a jártas vagy ebből. Remélem, hogy majd leszek igazából jártas. Hozzám képest jelenleg. Ha latin ismeretük jobb lenne, akkor jobban megyünk. Sajnos tehát rengeteg a faj és az alfaj, és nincs magyar megnevezése. A közönséges kandicság, stócsarák, mindenféle van. Tehát, de nagyon kevés. De a többi ezernek mind csak latin megnevezése van. Általában. Arra nincs lehetőség, hogy ilyen tápanyagot, amikor nincs elég tápanyag a tóba, te mesterséges körülmények között állítsál elő, hogy enni tudja adni a halaknak, vagyis a lárváknak, amik ezekkel táplálkoznak. Igen, hát így van. Tehát mekkora szintű presszerelés kéne ahhoz, mert biztos lehet mesterséges körülmények között szaporítani ezeket, de lehet, persze, én is mekkora szaporítom. presszerelés kéne ahhoz, hogy egy tógazdaságot el tudják tartani ezeket. Egy másik tó. De én tavasszal volt egy csukaszaporításom, ami nagyon jól sikerült, azt kell mondjam, csak éppen táplálék hiányba szenvedtem, és nem lehet neki adni egy darab kukoricát vagy valamit, mert neki élő táplálék kell, főleg ami kicsi. Tehát ezek a kis szögdícselő planktonok az ő tápláléka. Nekem volt is ilyen borkányokban, mert szépen már a téli időszakban megtöltem vízzel, elszaporítottam fitoplankton benne, és a tavakba hoztam tehát vizet, amivel beoltottam, mert ezt úgy mondják. És azok szépen elszaporodtak, de az történt, hogy egy nap alatt el is fogyott az összes. Tehát ez a én dolgoztam 3 hónapot velük, egy nap alatt is. És akkor ügyesen kitaláltam, hogy megyek planktonhálóval. Tehát erről is felejtettem beszélni. Ezeket az élőlényeket be lehet gyűjteni egy úgynevezett planktonhálóval, ami molnár-szitából készítenek. Na nekem molnár-szitám nem volt, de ügyesen valamelyik üzletben ilyen függönyszerű dolgot vettem, ami nagyon apró, és annak a végén, nem tudom megmutatni a képet sajnos, mert nincs anyagom, a végén egy fél literes üveg van, tehát egy ilyen töltsérformát képez, és alatta van az üveg, és annak van egy nyele. És azt a vízbe így kell húzigálni mindenféle irányba, és a plankton mindig beszűrje az üvegnek az aljába. Na én azt csináltam, hogy
egész napot húzigáltam, megtöltöttem 3-4 hordó planktonos vizet, pontosan ebben az akváriumban voltak a csukak, beletöltöttem a planktonos vizet, fehér-fehér volt minden szögdítsért, és fél óra alatt megint el volt temetve. Tehát nem voltam képes, nem volt sok kis csuka, de nem voltam képes fenntartani nekik a megfelelő mennyiségű táplálékot. Most tavasszal megint lesz egy csukaszaporításom, amire kidolgoztam úgymond egy olyan megoldást, hogy tehát előnevelő tavakot készítettem, és tehát, bocsánat. Tehát azoknak az a szerepük, hogy már a szaporítás... Tessék? Az ott hol a csukák üzenet, hogy elszült a plankton. Ezeknek a tavaknak az a szerepe, hogy már a szaporítási munkálatok megkezdés előtt be kell trágyázni. Rendes istáló trágyával, majd feltölteni vízzel, és ezeket meghatározott időnként be kell oltani különböző planktonokkal, hogy a legmegfelelőbb méretű táplálékot kapja a kishal. Na és mivel nekem nincsen nagy vízfelületem, hanem pár négyzetméterről beszélünk, és a tavalyi tapasztalatok azt mutatták, hogy ezt 7 perc alatt elpusztították azt a planktont, nem maradt annyi állomás, hogy szaporodjanak. És akkor kitaláltam azt, hogy a tóba csinálok egy ketrecet, egy olyan hálóval bevonva, amin a plankton ki tud jönni, de a kis csuka nem. És abban a ketrecben ugyanúgy, mint az akvárium, hogy kinéz, csak éppen nem üveg az oldala, hanem háló. És azt ugye a tóba belerakni, a plankton kimegy belőle, a csuka megeszi, de marad mindig egy állomány, amely tud mindig szaporodni. Pontosan. És a másik dolog, amiért ezt meg szeretném csinálni, hogy úgymond korban tartsa a vizet. Tehát felhasználja a különböző anyagokat, amik keletkeznek benne, a nitritek, a nitrátok, ammóniumok. Ezek a növények gyönyörűen szépen felpucolják. Tehát egy ilyen célból is akarom csinálni ezt az úgymond ketrecet oda. És majd amikor jön a lehalászás, hogy kivenni a kis csokákot, azt a ketrecet megfogom, kiveszem, szépen ki lehet húzni hálóval a halakat. Esetleg Walter, azt szeretném megkérdezni, hogy mondtad volt, hogy